A sztár szóvivő bevállalta. Györfi Pálon a Magellan kamerája előtt végeztek hajbeültetést. Az Országos Mentőszolgálat szóvivője rezzenéstelen arccal viselte a hosszú órákon keresztül tartó beavatkozást, amely alatt 4000 tűzszúrás érte a fejét. Mindezt azért, hogy kopaszodó halántékán újra legyen haj. A riportban műtéti képeket is láthatnak. A mentősök szóvivője Györfi Pál a műtőben. Ma néhány óra alatt itt elől újra hajat növesztek. Az Országos Mentőszolgálat arca kés alá feküdt a dúsabb haj reményében. Nem sokára megmutatjuk a szóvivő 12 órás haját ültető műtétjét, ami után garantáltan nem csillog majd a homloka. 3 férfi sérült meg a balesetben. A balesetek hírvivője nem csinál hiúsági kérdést a kopasságából. A hajátültetést állítása szerint pusztán szakmai szempontok miatt vállalta. A munkám során is gondot okozott sokszor, hogy annyira visszaverődik erről a kopasz felületről a fény, hogy nagyon nehéz megfelelő kameramunkával ezt valahogy ellensúlyozni, úgyhogy amikor jött a lehetőség, akkor arra gondoltam, hogy miért ne. Dr. Lendvai András megörökíti a szóvivő jelenlegi frizuráját. Barátságos arcot kérek. És térképet rajzol Pál homlokára. Be kell rajzolni a majdani beültetett területet. Aztán a rögtönzött fodrászatban műtéti előkészítésként előkerül a nullásgép. A főorvos és az asszisztens előkészül az operációra, ami alatt gyakorlatilag szó szerint a haját tépik ki a mentőszolgálat arcának. Lendvai doktor aztán ezzel a speciális eszközzel nagyon apró vágásokat ejt a fejbőrön. A sebész innen a tarkóról, ahol viszonylag sűrű a haj, emeli ki a hajhagymákkal együtt a hajszálakat. A hajszálcsoportokat körbevágom, csinálok egy pár bemetszést, és utána egy csipesszel fogom kiszedni. Ezen az animáción éppen ezt a folyamatot láthatják. A tarkón ejtett sebek a nagyon apró vágások miatt gyorsan gyógyulnak. Ezt a műveletet egyébként a sebész több ezerszer megismétli. Most megszámolom a sebész által kiszedett hajszálakat. Erika megszámolja és felírja, hogy éppen hány hajszálnál tartanak. A kiemelt hajszálak ebben a hűtött petri csészében várják, hogy visszaültessék őket a megfelelő helyre. Néhány órával később már azt latolgatják, hogy milyen formát alakítsanak ki a szóvivő homlokán. Igazából amilyen formába tesszük be, olyan formába fog nőni a haj, és nyilván amit ebben rajzoltunk, ez a alakzat lesz, ezt terveztük be. A sebész elérzésteleníti azt a területet, ahová beülteti majd a hajszálcsoportokat. Amíg Lendvai doktor helyet csinál a hajhagymáknak ezekkel az apró szúrásokkal, addig Erika egészen pontosan 1800-szor egyesével betölti a hajszálcsoportokat ebbe az úgynevezett beültetőbe. A sebész pedig visszaülteti őket a kopasz területre. Rövidebb lesz a beültetés, mint a kiszedés volt. Ez a művelet több órán keresztül ismétlődik. Olyan, mintha tényleg egy hajvágásról lennék. Miközben a sebész dolgozik, Pál filmet néz és feltetten arról álmodik, hogy körülbelül fél év múlva, ha nem is pont olyan, de legalább hasonló hajjal, mint Al Pacino.